megjött. Rohansz a boltba, mert épp nincsen nálad semmi. A megfelelő soron haladva fürkészed a betéteket, majd kiválasztasz egyet, de a kasszánál gondolkodóba esel. Vajon jó lesz az éjszakára is? Legyen, próba cseresznye. A nap végén hullafáradtan lezuhanyzol, majd betétedet szépen, mérnöki pontossággal beleragasztod a fehér neműdbe, mert hogy te az a mozgolódós típus vagy. Majd legszebb álmaid közepette egyszer csak felébredsz. Valami nem stimmel. Kómásan kívánszorogsz a mosdóba, és akkor látod csak, hogy tiszta vér lett a bugyid, és még a pizsomádat is teljesen összekented. Csak nem veled is előfordult már. Ez az esti betétezős rizikófaktor szinte nullára csökkenthető, hogyha egyszerűen éjszakára kifejezetten éjszakai betétet használsz. És tudom, lehet, hogy már hallottál róla te is, de éjszakai betétek között is sok különbség van. Mit érdemes figyelni? Például szerintem kifejezetten előnyös, hogyha maga a betét mérete nagyobb, mint a nappali változat. Így a fehér neműdet is jobban védi. Vagy, hogy antimikrobiális és vért lebontó hatása legyen, mégiscsak jobb esetben 7-8 órán keresztül érintkezik a bőröddel. És ha van benne anioncsík is a baktériumok és a szabadgyökök ellen, na akkor nagyon tuti lenne. Viszont nem elhanyagolható a netszívása sem, hiszen az éjszaka közepén ki akar felkelni egy jó betét cserére. Hát én biztos nem. Oké. De a tökéletes netszívást mégis ki fogja neked garantálni? Ha megengeded, én most megpróbálom neked bebizonyítani egy kis kísérlettel. A konyha mérlegen a night betétünket látod, ami pontosan 8 g. Erre most ráöntök 82 g vizet, tehát a saját súlya több mint 10-szeresét. Majd várok pár percet. És jöhet a papírtörlőkendő teszt. Ahogy te is látod, a papír szinte teljesen száraz maradt a rengeteg folyadék tartalma ellenére is. Remélem elég meggyőző volt a teszt, és ha neked is fontosak az előbb említett szempontok, akkor próbáld ki te is, nem fog cserben hagyni. Megtalálod a Rossmannban, DM-ben, Bio-ban, Medilineban, Herbaházban, és tudod, ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel, mert nem sokára jövünk.